és Éliás Gyula Artisjus díjas énekes zeneszerző zenész már itt ül velünk a stúdióban. Ugyanis hát indul az ősz, kezdődnek a koncertek, de egyébként egy lírai dal készült az Apa kérlek vigyázlám című dalodból, és ennek a klipjét is majd itt mindjárt látni fogjuk, meg egy picit bele is hallgatunk a dalba. Mivel kezdjük? Hát akkor kezdjük ezzel, amit így említett, és köszönöm a meghívást. Ez egy lírai verziója az eredeti Rádió Editnek, a szerzők nagy kérésére és nagy örömére, hiszen a zenét Varga Ant írta, és a szövegét pedig Toldi Tamás. Ez egy ilyen régebbi dal volt, fiókban volt, mindenki azt hiszi, hogy akkor írtam, amikor az édesapám meghalt, de olyan fantasztikus dal volt ez, hogy nem lehetett kihagyni, és sajnos az édesapám halálának az apropójából került elő. És annak idején, amikor megcsináltam, akkor nem is tudtam másképp megcsinálni, csak úgy, ahogy olyan funkisabb verzió van, mert ez egy kicsit úgy feloldotta a fájdalmat, és akkor utána el kellett telni egy kis időnek, hogy ezt a nagyon belsőséges, mély hangulatú, szívbe markoló verziót is el tudjuk készíteni, de igazából ez egy koncertfelvétel, és hát annyira jól sikerült, hogy akkor így úgy gondoltam, hogy akkor ez legyen a következő olyan videóklip, amit szeretnék a nagy közönség elé tárni, és akkor ennek a változatát lehet látni a szociális oldalakon. És hát egyébként nem tudom, jól mondtam-e, de, vagy közösségi oldalakon mondjuk így. És hát nagyon szeretném megemlíteni a Templierék nevét, akinek köszönhető ez a verzió oroszlán részéül abban, hogy fantasztikus zongorázás és nagyon érzéki játékot adott ennek a dalnak, és hát Zsemje Sanyi is, aki játszik a szoprán szakszofonon, egy nagyon finom jazzes, jazzbe hajló hatást ért el ezzel, és én azt gondolom, hogy ez is, akik szeretik a lírai dolgokat, vagy akkor az édesapjuk mondjuk elment és szeretnének megemlékezni, ez a dal abszolút egy ilyen kifejező, és nagyon-nagyon kellemes, és úgymond szerintem sokat ad az embereknek. Ha ilyen szempontból nézzük, és a stílusok közötti különbséget, és akár melyik áll hozzád közelebb, hogy érzed? Ezt sokan megkérdezték már, hogy te olyan bulizós vagy, funkis vagy, vagy jól vagy, vagy most Barry White, meg mit tudom én, de én eléggé szélsőséges vagyok, tehát van egy nagyon erős lírai oldalam is, és van ez az energikus, úgymond erővel teli előadásmódom, és hát én szerintem ebből ki is lehet találni, hogy eléggé lélekkel teli, tehát nagyon fontos a soul zene nálam, ugye a funky zene, és addig jó, amíg szól. De Gyula, egyébként azért azt tegyük azt hozzá, hogy a te hangot predesztinált téged arról, hogy sokfajta műfajt meg tudsz szólaltatni, mert azért ez nem mindenkinek a hangja olyan, hogy univerzális, és ezt is el tudom jól énekelni, és azt is el tudom jól énekelni, tehát azért ez egy nagyon fontos dolog, emellett nem menjünk el. Hát nagyon kedves, hogy ugye, mint nem tudom, hogy a nézők tudják, de te azt hiszem, hogy a szakmából, mint énekes, és tudod ezt így közelíteni, és hát nagyon köszönöm a kedves szavaidat. Hát ez egy szavaidat. Kérdés, tehát nem bókolni szeretnék, hanem hogy ez ilyen. Igen, hát ez adható annak, hogy majdnem hát két-három hang ilyen, de hogyha mondjuk a tengerparton vagyok, akkor talán 4 oktávot is ki tudok énekelni, és ez segít abban, hogy elég széles spektrumban tudok működni, és nagyon szeretek is működni, mert ez egy kihívás, is egyben, másrészt meg nem unnak annyira meg, és én sem magamat. És hogyha nekem is vannak mindig ilyen kihívások, akkor ezáltal így sokkal jobban értékeljük önmagunkat, és mások is remélhetőleg a koncerteken, ugye ez szemmel látható, hogy ha visszatapsolnak, és szeretnek, és jönnek, akkor ezért élünk. Jó magam egyszer Pozsonyban láttalak színpadon, ott is zseniális koncert volt. Igen, nagyon köszönöm. Hol találkozhatnak veled majd most ősszel? Most legközelebb ősszel lesz egy nagyon fontos koncert, a Stúdió 11 vendége leszek szeptember 14-én, nem tudom a helyi nevét szabad-e mondani, a Budapest Jazz Clubban, ami egy kult hely abszolút, és már nagyon várom, legutóbb 7 évvel ezelőtt voltam a vendégük, akkor is nagyon jól sikerült, és azért is fontos ez a koncert, mert itt olyan oldalmat mutathatom meg,
ahol egy kicsit más dalokat fogok énekelni, mint amit a saját repertoáramon belül. Itt inkább egy jazzbe hajlóbb műsor lesz, swing, akkor különböző híres énekesektől, Al Jarreau, Blood, Sweat and Tears, akkor lesznek persze saját számaim, és azért egy-két Barry White is be lesz csempészve, de hát itt is a hatalmas spektrumot fog bemutatni, úgyhogy mindenkit várok szeretettel ide, illetve szeptember 28-án Tapolcán, a Pisztránk Fesztiválon leszünk ismét, tavaly is felléptünk, és ez azért is jól esik, hogy egy éven belül újra visszahívtak, mert ez egy komoly elismerés a szervezőktől, hogy megint jöjjek. És mert ugye általában úgy szoktak, hogy 2-3 évente mehetsz vidékre, ugyanarra a helyszínre jobb esetben, és most ide visszahívtak egy éven belül. És hát nagyon köszönöm a szervezőknek a bizalmat. Ezen kívül október 12-én az Orfeonban lesz a Barry White estem, Barry White and More néven, nem More néven, More néven, és csak azért viccelődtek ezzel velem. És ez annyit tesz ki, hogy lesznek saját dalaim is, de az ismert Barry White dalok is benne vannak, és fogok énekelni Steve Wonder számokat is, meg számot, és még olyan dolgokat is, amit a közönséggel együtt ott az interakcióban kialakul, mert hát sokan tudják, hogy én is szoktam így diszkozgatni a zenészekkel együtt karöltve, tehát nyilván ezek nagyon jó muzsikusok kellenek, hogy ott élőben találjunk ki dolgokat teljesen improvizatív módon. Hát nagyon köszönjük neked, és nagyon sok sikert ehhez a sok-sok koncerthez. Hát én is köszönöm, fantasztikus volt itt veletek. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen.